sorsokon őrző csillagok, csak ők tudják még, miért van az, hogy téged meg nem unlak. Nekem most kell döntenem, de kell lesz végtelen, hogy együtt mind a kettőt el. Ne ígérj, és én sem szólok neked szavakat, ami szép, de mégsem hiszed. Amikor a szemedbe nézek, kiderül, ki az, ki marad, ki menekül, ki tartozik hozzá. Igen. Ígéred-e, hogy leendő feleségedet tiszteled és szereted, míg a halál ellen választ benneteket egymástól? Ígérem. Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozza házasságokat? Elfogadom. Ígéred-e, hogy Krisztusnak és az ő egyházának törvényei szerint neveled őket? Igen. Gyöngyvér, megfontoltad-e Isten előtt szándékodat, és szabad elhatározásból jöttél ide, hogy házasságokos? Igen. Ígéred-e, hogy leendő férjedet tiszteled és szereted, míg a halál el nem választ benneteket egymástól? Ígérem. Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozza házasságokat? Elfogadom. Ígéred-e, hogy Krisztusnak és az ő egyházának törvényei szerint neveled őket? Ígérem. Kedves Negyes Pál, most következik az a szent pillanat, amikor ünnepélyesen kinyilvánítjátok, hogy egymásnak házastársai akartok. Sándor, nyilatkozzál Isten és az Anya Szent Egyház színe előtt, akarod-e a jelenlevő Gyöngyvért feleségül venni? Igen. Utánam neki. Gyöngyvér, Isten szent színe előtt feleségül veszlek. Gyöngyvér, nyilatkozzál Isten és az Anya Szent Egyház színe előtt, akarsz-e a jelenlevő Sándorhoz feleségül venni? Igen. Mondd át utánam neki. Sándor, Isten szent színe előtt, feleségül megyek hozzá. Most megkötött házasságotokat az egyház nevében érvényesnek nyilvánítom, és megáldom az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Gyöngyvér, viseld ezt a gyűrűt, szeretetem és hűségem jeléül, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Szeretetem és hűségem jeléül, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében.
Két dolog van. Az egyik nagyon halkak, én nem hallok, nagyobb hallok. Nem azért kiabálok, mert hülye vagyok, az is. De nagyot hallok, hangosabban, jó? Mennyasszonyunk se hallja. A másik, hölgyek, úgy meg vannak szépen, mint a verebek a esőben. Nem kell, harcoljanak azért a csokorért. Gondoljanak bele, elkapják, egy életen át parancsolnak egy férfinak. Söröm, a távirányító, harcoljanak. Fordítva van? Igen? Magától már nem tudja. Na, hát drága vendégek! 1, 2, 3! Jó Istenem, bevajba vagyok. Megy ez jobban is. 1, 2, 3! Na ez, urak, tudjuk felelni? Hogyne? Igen? Na, akkor próbáljuk meg. 1, 2, 3! Ez egész jó volt, ez egész jó. Na, szóval drága vendégeim, kérdéseket fogok föltenni a fiatalokról. Másképp töltönünk el, és másképp sem a hang. Köszönjük a tényleg születésem, kívánjuk, hogy legyen ilyen szép napot. Egy évvel öreget. Hát igen! Hát drága vendégsereg, a szerelem szele a lisztet összefújta. Egy péklegény mézzel összegyúrta. Tetejében mely ékességet rakta, s azt mondotta, ennek neve torta. Mikor először meglátta a mi ékes formája, azt hittem fehérnél bodros cicomája. De mikor megtudta a mi drága süteményt, behozatalakor vigyázva jöttem én. Nem is lett hibája, nézzék, én felteszem, szép mennyasszonyunk, hogyan örülegen. És aki megízdeli és várját kínálja, bújt feledve csókra át, szép pici szája. Éljen az ifjú!